Minden esős reggel 4 órakor egy titokzatos nő vándorol az üres utcákon, egy somnambulista transzban. Provokatív módon öltözködik, rövid miniszoknyában és platform magasszarkúban, sziluettje tekinteteket vonz, felfedve azt, amit Freud tudatalattia rejt. Az esőfény bűvölően csillog a világos bőrén, eterikus aurát teremtve, ami elnyomott vágyakat sugall. Környezete tudatlanságában, vonzó kecsességgel mozog, mintha egy láthatatlan erő irányítaná a legmélyebb ösztöneihez. Minden este a vihar arra hívja, hogy táncoljon az álmok és a valóság határvonalán, elbűvölve a keveseket, akik mernek tanúi lenni enigmájának. Ahogy halad az utcákon, a nő kontrollálhatatlan vágyak által elragadtatva érzi magát, minden lépésével a veszély adrenalinját vonza. Az esős környezet fokozza az érzelmek iránti vágyát, amely Michel Foucault leírása szerint a transzgresszióban megtalálható szabadságot tükrözi. Élvezi az élet érzését, kihívást jelentve a társadalom által támasztott normákra és határokra. Elméje, a tudatalatti mélységében, intenzív és kockázatos élmények után vágyakozik, míg az eső szövetségese lesz. Minden este megöleli a kockázatot, élvezetet találva a valóság és az álmok közötti törékenységben. Ahogy az eső körülveszi, gondolatai tiltott vágyak labirintuszává válnak, amelyek izgalomba hozzák. Furtív románcokra, éjszakai kalandokra és egy szabályokat megdöntő, illegális szerelem intenzitására vágyakozik. Minden lépéssel a szabadság és a transzgresszió fantáziái vonzák, felidézve Georges Bataille szavait, miszerint a vágy a tiltott dolgokból táplálkozik. Ezek a rejtett vágyak táncot járnak az elméjében, a sötétséget még csábítóbbá téve. Így az esőcseppek között flörtöl a lehetőséggel, hogy átadja magát egy olyan világ örömének és kockázatának, amit csak az éjszaka kínálhat. Minden sarkon titkos találkozókra képzeli magát, ahol minden érintés a lázadás egy aktusa. Az adrenalin pulzál az ereiben, ahogy olyan helyekhez közelít, ahol a határok elmosódnak és a vágyak valóra válnak. Az eső fokozza érzéseit, minden csepp váratlan meghívássá válik. A nedves föld illata keveredik bőrének parfümjével, létrehozva egy izgalmas légkört. Ahogy halad előre, tudja, hogy minden lépés közelebb viszi a felfedezéshez, ahol a vágy és a veszély egy ellenállhatatlan táncba fonódik. Akkor, a sötétség közepette, egy magányos alakot vesz észre egy lámpa fényénél. A szíve felgyorsul, annyira vonzó, mint amennyire veszélyes. Intenzív pillantásával figyeli őt, mintha felismerné az izgalom utáni vágyát. Habozás nélkül közelebb lép, miközben a közöttük növekvő feszültséget érzi. Ekkor a körülötte lévő vihar eltűnik, és rájön, hogy e váratlan találkozóra való átadással végre szembenézhet azzal a vággyal, amely oda vezetett. Ahogy közelebb lép a lámpa fényében álló alakhoz, egy nyugtalanító kérdés merül fel a fejében, tényleg kedveli a kockázatot, hogy ismeretlen férfiak közelítik meg. Ez az adrenalin része az élvezet keresésének, vagy egy módja, hogy lázadjon a saját bizonytalanságai ellen. A szíve gyorsan ver, ahogy a következményekre gondol, de az izgalom vonza. Kérdezi magát, hogy az ismeretlen a vágyott szabadságot jelenti-e, vagy csupán egy újabb veszélyt, amellyel szembenéz. Ez a vágy és félelem közötti feszültség ellenállhatatlan limboban tartja őt. Minden lépéssel a figura felé haladva, izgalom és szorongás keveréke önti el. Vajon az idegenek iránti vonzalom egy módja annak, hogy kihívja magát, vagy csupán egy menekülés a rutinból? A bizonytalanságok körülveszik őt, mint az éjszaka ködje, miközben a motivációin töpreng. Vajon érvényesülésre vágyik, vagy csak arra, hogy érezze, hogy él? A pillanat pszichológiai játékká válik, ahol a vágy és a védelem közötti határ elmosódik, egy olyan érzelmi szakadék felé terelve, amelyet nem tud figyelmen kívül hagyni. Hirtelen, egy villám világítja meg az éjszakát, felfedve az idegen arcát, és rejtélyes mosolya készteti őt habozásra. Olyan, mintha pontosan tudná, mit kíván, és ez a megmagyarázhatatlan kapcsolat még inkább vonza őt. A mennydörgés zaja visszhangzik, szinte isteni dzselként, ami még közelebb löki őt. Gondolkodás nélkül kinyújtja a kezét, kész átadni magát az ismeretlennek és annak, ami ezután következik.
A körülötte lévő világ eltűnik, abban a pillanatban minden egy bátor döntésre redukálódik, amely örökre megváltoztathatja az életét. Hirtelen, egy villám világítja meg az éjszakát, felfedve az idegen arcát, és rejtélyes mosolya készteti őt habozásra. Olyan, mintha pontosan tudná, mit kíván, és ez a megmagyarázhatatlan kapcsolat még inkább vonzza őt. A mennydörgés zaja visszhangzik, szinte isteni dzselként, ami még közelebb löki őt. Gondolkodás nélkül kinyújtja a kezét, kész átadni magát az ismeretlennek és annak, ami ezután következik. A körülötte lévő világ eltűnik, abban a pillanatban minden egy bátor döntésre redukálódik, amely örökre megváltoztathatja az életét. Új kérdés merül fel, ki volt az a férfi, és hogyan kapcsolódott a tudatalattiához. A titok vonzza őt, és az a gondolat, hogy újra találkozhat vele, elbűvöli. Ahogy az eső visszahúzódik, úgy érzi, hogy az utazása csak most kezdődött. A nap megvilágítja az útját, de a történetének árnyai követik őt, új felfedezések és még intenzívebb veszélyek ígéretével a második részben.